Sziasztok! Ebben a videóban egy indiai joghurtos köris csirkét fogunk csinálni baszmati rizssel. Érkezem egy újabb receptes videóval, ez is az volt, amit nagyon szerettetek, amikor kiraktam egy ilyen miket ettünk videóban, úgyhogy gondoltam, itt az ideje, hogy ennek is dedikáljak csak egy külön videót. Ezt a receptet hát most már jó pár éve kifejlesztettem a saját ízlésünknek megfelelően, úgyhogy szeretném veletek is megosztani. Természetesen ez se nem ez a vajas csirke, vagy nem gondolom, hogy ezt a fajta indiai ételt úgy igazán lehet kapni indiai éttermekben, de valami hasonló ízvilágot biztosan, viszont ezt úgy saját magunknak kifejlesztettük. Azt hiszem annó amúgy a csirke tikka massalából indult el, és egy kicsit variáltam a fűszereken, hogy miből mennyit rakok bele, mert az eredeti recept hát túl intenzív volt még nekünk is, úgyhogy egy kicsit finomítottam rajta, de még így is nagyon finom fűszeres, és természetesen aki szereti a csilit, annyi csilit rak bele, amennyit szeretne, ebbe is fogunk rakni egy keveset. Ebben a receptben igazából a sóborson kívül még 8 másik fűszer fog belekerülni. Gyömbér, piros paprika, sárga köri, chili, fokhagymagranulátum, kurkuma, garam masala és fűszerkömény. És itt a fűszerköményt kiemelném, hogy eredetileg római kömény kell bele, de az nekem nincsen itthon, és nagyon sokszor szoktam ezzel helyettesíteni. Tudom, hogy a kettő teljesen más, de nagyon ritkán tudok szerezni római köményt, úgyhogy amikor már megyek legközelebb a boltba, majd szerzek, de a lényeg, hogy én most ezzel fogom helyettesíteni, ezzel is teljesen jó lesz a recept. Maga a recept nem bonyolult, inkább türelemjáték, mert mikor felkockázom a csirke mellett, be fogom már pácolni egy ilyen joghurtos fűszeres pácba, és hagyom egy fél órát állni, mielőtt elkezdem csinálni az ételt. Úgyhogy emiatt egy kicsit tovább tart, és azt gondolom, hogy ez a lépés elengedhetetlen ehhez a recepthez, hisz a csirkemmel önmagában ugye egy száraz hús, és tényleg ez a joghurtos pác, ez nagyon finom, omlóssá, szaftossá teszi a húst, úgyhogy szerintem mindenképpen hagyjátok meg ezt a lépést, hogyha nagyon siettek, akkor ne ezt a receptet készítsétek el, ezt akkor inkább tartogassátok egy olyan napra, amikor ráértek. Na de a lényeg, hogy ezzel fogom kezdeni, hogy a csirkét felkockázom, nem túl kicsi darabokra, tehát inkább egy picit nagyobb darabokra hagyom, mert azt se szeretném, hogy főzés közben teljesen szétjöjjön a csirkemell kocka, és inkább egy ilyen szaftos, omlós hús legyen, amit én tudok majd késsel vagy villával, amivel szeretnétek fogyasztani az ételt, szétszedni a húst, úgyhogy inkább egy kicsit nagyobb kockákra fogom vágni, és akkor befűszerezzük, úgyhogy legyen ez akkor az első lépés. Felkockáztam 600 g csirke mellett, és amint láthatjátok, tényleg ilyen kicsit nagyobb darabokra hagytam. Amit rakunk bele, az háromféle fűszer. Belerakjuk a garam massalát, sót, borsót, és most fogjuk belerakni a joghurtot is. Egy 2-3 evőkanál bőven elég, mert nem az kell, hogy nem tudom, ellepje teljesen a joghurt a csirkét, inkább tényleg csak az, hogy felvegye, és így hagyjuk állni egy fél órát, és utána főzhetjük. Mint mindig, mindent megtaláltok a leírásban, hogy miből mennyit használtam, mert nem feltétlenül fogom esetleg mondani itt mindig szóban, igyekszem majd, de a lényeg, hogy a leírásban ott van minden. Csak gondoltam, megmutatom, hogy egy teáskanálon van most egy darab ilyen kis csirkemell, hogy lássátok, hogy kb. Mekkorára vágtam. És akkor, amint látjátok, épp hogy befedi a joghurt, a maradék joghurtot, mert még szerintem egy 2 evőkanállal fogunk rakni majd a körihez is, azt mindenképpen tartsátok meg, de a lényeg, hogy most a pácoláshoz elég csak ez a 2 evőkanál joghurt, és ezt most lefedem, és megy a hűtőbe. Na most, hogy a csirke már állt egy kicsit, kb. 40 percet, vajat raktam már ebbe a lábosba, amin le fogunk dinsztelni egy fej hagymát, amit felkockáztam, és miután ez a dinsztelés megtörtént, utána rakom rá a csirkét, és majd később, miután a fűszerek is belekerültek, kerül bele még egy konzerv, ilyen darabolt paradicsom.
És a legvégén, amikor, én azt gondolom, hogy azért ez egy jó 40 percet kell, hogy így szépen rotyogjon, 40-50 percet is akár, a legvégén rakjuk bele a maradék joghurtot, mert szerintem az még úgy jót tesz neki, főleg, hogyha esetleg úgy érzitek, hogy fűszeresebb lett, mint amit ti szeretnétek, akkor ezt tud rajta enyhíteni. Na és akkor most, hogy már szép fehér a hús, tehát miután kifehéredett a hús, még egy 2 percig azért itt főztem, főleg, hogyha olyan a csirke, hogy sok levet ereszt, mert nekem is azért ez eresztett egy kis levet, úgyhogy azt hagytam, hogy egy picit elpárologjon, és akkor most rárakom a fűszereket, egy kicsit azzal is úgymond főzöm egy 2-3 percig, hogy jól összekeveredjenek az ízek, és utána mehet rá a paradicsom, és hogyha a paradicsomot rátettem, akkor még egy fél órát minimum hagyom alacsony lángon, hogy rotyogjon. Szerintem azt mondanom sem kell, hogy fantasztikus illatok vannak. Az biztos, hogy ilyenkor tényleg szellőztetni kell rendesen, mert azért ennek elég intenzív illata van, de végre jó idő van, úgyhogy lehet szellőztetni. És akkor most, hogy alaposan összekevertem mindent, kicsit visszább veszem, és lefedem, és hagyom, hogy tegye a dolgát, azért néha ránézek, keverek rajta egyet, és majd mielőtt még a maradék joghurtot belerakjuk, csak akkor fogom megnézni, hogy milyen lett az íze, hogy esetleg kell-e még bele valamilyen fűszer vagy só, mert sót egyelőre csak a csirkéhez adtam, amikor bepácoltam, tehát ide már nem raktam plusz sót. Azt mindig utólag szoktam még megnézni, és hogyha kell, akkor egy picit sózom. Megkóstoltam, és egyáltalán nem rakok már bele semmilyen fűszert, teljesen jó így, ahogy van. Természetesen a mi ízlésünknek, ezért mondom azt, hogy ti is mindenképpen kóstoljátok meg. És akkor most belerakom a maradék joghurtot. Ez egy 150 g-os joghurt amúgy, aminek már egy részét felhasználtuk, ugyebár, és a maradékot ide beleteszem. Közben a háttérben készül a baszmati rizs is, az is mindjárt készen van, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy ezt is belerakjuk, és készen is vagyunk. Elkészült a rizs is, ha nem haragszatok, akkor ezt nem mutattam meg, hogy baszmati rizst hogyan főztem, hisz rizsfőzőm van. Fantasztikus illatok vannak, szerintem ezen nem lepődik meg senki. Amúgy nánkenyeret is természetesen lehet hozzá enni és csinálni, de én úgy gondoltam, hogy most legyen a főszereplő maga csak a curry, de másik videómban már láthattatok nánkenyér készítést, lent a leírásban megtaláljátok a receptet meg a videót hozzá, hogyha valakit esetleg érdekel. Annyi, hogy én általában vagy rizsel esszük, vagy akkor csak nánkenyérrel, tehát nem nagyon szoktuk kombinálni a kettőt. Na de a lényeg, hogy elkészült. Remélem, hogy kedvet kaptatok hozzá, hogy elkészítsétek ti is. Írjátok meg kommentben, hogy
el fogjátok-e készíteni, vagy sem, vagy esetleg már készítettétek múltkori videó alapján. Addig is nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem. Ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!